Mi van? Tudja, hogy videó. Nem. Á, nem. Hallod, Feles, ugye nem anyámnak a kocsiját húgyoztad le? A kukának húgyoztam le. Remélem. Fú, de büdösek, azt a kurva. Én büdös. Nem. Kurva bakus, faszom engedett. Ja. Egyszer nyúltam mindenképpen. Ja, nem. Elhoztam egy kicsikét. Adj egy ízét, hadd húzzam meg. Ja. Ne. Te nem viszol, mert te vezet. De te vezet. Mondjatok már egy sztereó boldog névbe fotom a videóba. Mit tudod? Tényleg, gyertek ide. Ó. Ez nem voltam már Nézd a te szövetségtlen! Azért mondom, hogy Ünnepel! Na, sziasztok, úgy. 3, 2, 1. Boldog névnapot, Rusta! Rusta! Rusta!